lehet egy pár percig pakolgatni a tombolákat, mert van egy kis eredményhirdetésünk, Hello, hiszen baby. az útiversenynek most lett vége. De még az útiverseny előtt is van egy hirdetnivalónk, mégpedig Bihar-Gancsháza foci csapata a legsportszerűbbségért külön díjat kapott. Megkérjük a legsportszerűbb csapat képviselőjét, hogy vegye át a díjat. Az útiverseny eredményhirdetése következik. A útiverseny 2 órakor kezdődött, és még egy pár perccel ezelőtt lett vége. Tehát ez egy kimerítő verseny volt. Nem vagyok jó Harmadik fotóval. helyezést ért el Jámbor Miklós. Idős Jámbor Miklós, elnézést! Tehát idős Jámbor Miklós. Második helyezett lett Parti Gyula. Mosolyt kérek! Második helyezett lett Parti Gyula. Elment haza, de átveszik. Mosolyt És kérek! akkor a második helyezett díjat vette át, tulajdonképpen az első helyezett, aki Jámbor Norbert. Szeretnénk megköszönni Kéringer Józsefnek, ami ezt koordinálta az útiversenyt és levezette az egészet. Most pedig pár percen belül a tombola sorsolás következik, de még egyszer elolvasom a listát, mert volt még, aki kimaradt. Szeretném még egyszer elmondani, hogy kinek a jó voltából sikerült. Forduljatok ide, lányok! Lali, még egyszer, forduljatok ide! Amit kísérővel együtt készítettem. A tárgyakat ajánlott föl a Tűzoltó Egyesület, az Iskolász 2000 Kft., Dr. Budák Viktória, Sziki Róbert, Jeléni Erdei Anikó, Szalai András, Ványai Józsefné, Martin Edith, Varga Imre, Nagyné Tiszai Magdolna, Elek László Pálné, Mirkóni Elek Anita, Tiszai János, Serdő Csaba, Petrős Sándor, Vai Gyuláné, Tagosi Miklós János, a Bihar-Köldei Művészek Klubja, Széki Gézma, a Magna-Bihar Megyei Fejlesztési Ügynökség, Herceg Imre, és a Bihar-Köldei. Nagyon nagy az ellenfény, sziasztok! Legyenek kedvesek erre fordulni! Üdvözlöm! Legyenek kedvesek erre fordulni! Sziasztok! Hadd kérjem már meg, aki ott van, a tűzoltó, vagy elnézést, a zöldnevelőnél van egy doboz, hogy azt ne szórjuk már szét a